Felvétel. Amazing. Yay. Hello, everybody. Hello. Sziasztok mindenki! Sziasztok! How are you doing? Hogy vagytok ma este? First of all, thank you for joining this evening. And what are the infinite possibilities for tonight? Szóval először is nagyon szépen köszönjük, hogy csatlakoztatok hozzánk ma este, és mik a végtelen lehetőségeink itt We együtt. made it a bit more intimate tonight, meaning we don't go live on Facebook. So we wanted to have this space for you to also ask your questions. Hm. Szóval szerettük volna ezt egy intimebb beszélgetésé formálni itt ma este, úgyhogy ezért nem közvetítjük sehová ezt a beszélgetést élőben, hanem ez csak a ti teretek arra, hogy a kérdéseiteket is feltegyétek ma nekünk. And also, I know we like names, so we gave a name to tonight's Zoom. És hát ugye szeretjük a neveket, úgyhogy egy címet is adtunk a ma esti beszélgetésnek. So the name is Are you allowed to enjoy your body? Mm. Szóval az angol cím az volt, hogy Are you allowed to enjoy your body, azaz szabad-e élvezni a testedet, vagy akár azt is mondhatjuk, hogy mennyire szabad élvezni a testedet. But that will not limit us in any way, so feel free to ask any question that show up for you. De ez egyáltalán nem egy korlátozás, vagy nem szeretnénk, ha az lenne, szóval légy szíves, bátran tegyetek fel bármilyen kérdést, ami felbukkan a világotokban. This subject for me personally, which I have a background as a medical doctor, it's an interesting one. És ugye én eredetileg orvosdoktor vagyok, szóval ez például számomra egy nagyon izgalmas hátteret ad ennek az egésznek. Because we are not invited so much in this reality to look at how can we enjoy our embodiment, Mert hogy ebben a valóságban nem igazán hívnak meg minket, vagy bíztatnak arra, hogy élvezzük ugye a megtestesülésünket. how can we create a life that we are happy to wake up to live it each day, És hogy hogyan teremthetünk egy olyan életet, amiben minden nap boldogan ébredünk, és éljük azt. and many times we are fixating ourselves on judging, getting right things with our bodies and our life. És nagyon sokszor csak ugye befixáljuk magunkat arra, hogy a helyes, a jó dolgokat csináljuk az életünkben is, és a testünkkel is. So it became like instead of having the joy of embodiment, we have the joy of judging our embodiment. Szóval ahelyett, hogy élveznénk a megtestesülésünket, sokkal inkább az ítélkezést élvezzük a megtestesülésünk felett. So that's why I love so much the tools of Access Consciousness that open this door for all of us to start to embrace the joy of embodiment and enjoying our body. Igen, és hát ezért is szeretem én nagyon az Access Consciousness eszközeit, mert ez lehetőséget ad arra, hogy végre elkezdjük tényleg ünnepelni és élvezni a testünket és a megtestesülésünket. And in Access, when we say embodiment, we say that we embody the body and also the full reality, not only the body, the whole reality. És amikor az Accessben azt mondjuk, hogy ugye megtestesülést választunk, akkor egyrészt a testnek a megtestesülését is választjuk, de igazából az egész valóságunkra gondolunk, nem csak a testünkre, és nem csak erre a fajta megtestesülésre. So my question is, how many things doesn't allow us to enjoy or doesn't invite us to enjoy our embodiment? Szóval a kérdésem az lenne hozzátok, hogy mennyi olyan dolog van, ami nem engedi, hogy élvezzük a megtestesülésünket. And I would like to hear from you. What are the things that doesn't allow you to enjoy the embodiment, the body, and also living with a body? Szóval tőletek szeretném ezt megkérdezni, hogy nektek mik ezek a dolgok, amik nem engedik azt, hogy tényleg élvezzétek a megtestesülést, és tulajdonképpen az élést is ugye testtel, vagy testben. Maybe are you allowing yourself to enjoy your body? We start with this. Kezdjük talán azzal, hogy egyáltalán megengeditek magatoknak, hogy élvezzétek a testeteket?
I think we have somebody that want to say something. Azt hiszem, valaki szeretne valamit mondani. Igen, akkor én kérdeznék is, mert hogyha Carletta tovább beszél, az összes kérdést kiveszi a fejemből. Okay, so Judith would like to ask a question because if you continue speaking, then you will pull out all the questions from her head. Yes, yes, yes. Good idea. Jó Első ötlet. kérdésem egyébként az lett volna, hogy mi is az a megtestesülés? Így köszönjük szépen, ez megvan. So my first question would have been, what is embodiment? So that you answered already, so thank you. És a másik, amit itt beszéltünk a Zoom indítása előtt, hogy ugye nekem itt van a két kutya, itt látom a lakásban őket, ahogy elnyúlnak és élvezik az életet, hogy vajon mi... Bocsi. Igen? So first of all, we talked a little about this before we started the Zoom, that here I see my two dogs and they are just hanging around and enjoy living life and living and their bodies. So És hogy mi nekünk, embereknek is, hogyan lehetne ezt könnyedén megélni, ezt a megtestesülést, amit az állatoknál látok. So also we people or beings with bodies can enjoy this embodiment like they enjoy it. So what doesn't allow you? Each of us. This is the question each of us should ask. What is it that doesn't allow me to enjoy embodiment, being in the body and living with a body? Szóval az elsődleges dolog, hogy feltegyük ezt a kérdést, szóval például mi nem engedi neked, mi nem engedi nektek azt, hogy úgy élvezzétek a testeteket és a testben létezést, mint ahogyan ők? Elsőre nekem most hirtelen az jön fel, hogy pénz, de az is, hogy kihez tartozik ez. So what's popped first was money, but who does this belong to? Yes, yes, who does this belong to? And is that true that money doesn't allow us to enjoy embodiment? Hát igen, kihez tartozik ez, de vajon ez igaz, hogy a pénz az, ami nem engedi, hogy igazán élvezzük a megtestesülést? Nem. No. No. Yes. So all the lies we bought about what one thing, including money, can do for us, let's destroy and uncreate it all, if you want. Szóval akkor bármit, amit bevettetek arról, hogy mik azok a dolgok, és beleértve ebbe a pénzt is, mint egyik ilyet, ami nem engedi, hogy élvezzétek a megtestesülést, azt szeretnétek, vagy hajlandóak lennétek most elpusztítani, és nem teremtetté tenni? Right and wrong, good and bad, bottom poker 100, short boys, forwards, creation basis and beyond. That was the cleaning statement. I hope everybody knows about it. Szóval helyes, helytelen, jó, rossz papok, mind a 100 rövidek, fiúk, povadok, teremtések, alapok és túlon túl. Ez volt a tisztító mondat, az Access Consciousness tisztító mondata, remélem, hogy mindannyian ismeritek. In fact, what we are doing when we are choosing to use the cleaning statement, we just said to whatever we chosen before, never mind, I don't want to choose this anymore. Szóval amire használjuk ezt a tisztító mondatot, az az, hogy függetlenül attól, hogy mit választottunk korábban, azt választjuk most, hogy nem szeretnénk többé ezt választani. And that doesn't mean we are not looking at creating a life that includes also money and what the money can bring to us. És ez ugye nem azt jelenti, hogy nem választunk egy olyan életet, amiben szerepel a pénz, vagy hogy nem választjuk azt, amit a pénz adni tud nekünk és az életünkhöz. Yes, that's not excluded from embodiment and the joy of embodiment. It's included. Nincs kizárva a pénz, ugye az élet és az megtestesülés öröméből, hanem pont, hogy benne van ez is. At least at this moment on this planet, we use money to buy things. Legalábbis ezen a földbolygón, ugye, ebben a pillanatban a pénzt használjuk arra, hogy megvásároljunk dolgokat. And we use our money or other people's money to buy and have things. És hogy használjuk a saját pénzünket, vagy akár mások pénzét arra, hogy legyenek dolgaink, és megvegyünk dolgokat.
And with everything that is going on in the world, we are looking at what other possibilities are available for us as conscious beings to create our lives in a way that we have the things that we would like to have. És ugye, ami most zajlik a világban, így rá kell néznünk ugye tudatosan, hogy mik azok a dolgok, amiket mi megtehetünk azért, hogy birtokolni tudjuk azokat a dolgokat, amiket szeretnénk az életünkben. We don't have to put this conversation about money, put it aside and said it's not important, while being important for us. Szóval nem kell, hogy most így félretegyük ezt a pénztémát, és azt mondjuk, hogy oké, ez nem ennek a beszélgetésnek a témája, miközben valójában fontos a pénz nekünk. Especially when we speak about bodies, bodies need a house, clothes, good things. Bodies need that, not the beings. Különösen, amikor ugye a testről beszélgetünk, hiszen a testnek van szüksége lakhatásra, ruhákra, meg minden ilyen dologra, és nem a lénynek. But the idea is, as creators and creators that become more conscious, how can we create also the money reality in a way that work for each of us and for everybody else? És akkor ugye teremtőként, tudatos teremtőként ugye azt a kérdést tesszük fel, hogy hogyan tudnánk mi úgy teremteni ezt az egészet, ami számunkra is a megfelelő anyagi valóság, és mindenki más számára is. And this is one of the questions each of us have to look at and come together and look at it. What kind of creating reality are we capable of creating different than what we have? És erre kell mindannyiunknak közösen ránézni, hogy ugye mi az a más valóság, amit együtt meg tudunk teremteni. And started to recognize that reality is created by all of us coming together and asking for things and finding ways to do it. És fel kell, hogy ismerjük azt, hogy a valóságot mi teremtjük együtt, és hogy közösen tudunk ugye, módokat találni arra, és kérni azt, hogy mi az, amit teremteni szeretnénk. So thank you, Judith, for saying this, because it's really something that is in everybody's mind most of the time. És köszi szépen, Judit, hogy említetted ezt, mert ez egy olyan dolog, ami mindannyiunk fejében ott van, és mindannyiunkat érdekel, kb. Mindig. And it's something that all of us have to look at it and start creating different first in our lives and then in our places where we live. És ez egy szintén olyan dolog is, amire mindannyiunknak érdemes ránézni, hogy először a saját életünkben kezdjünk el valami mást teremteni, és aztán ugye magunk körül is. And who knows what we all come together to realize in regard to this. És lehet, hogy egyébként például pont erre is jó az, hogyha összejövünk ugye együtt, és akkor felismerésekre juthatunk ezzel kapcsolatban. What I can say from what I've lived until now, all the things that I really truly desired in my life, after a while showed up in the world. Szóval azt kell mondjam az eddigi tapasztalataim alapján, hogy minden, amire igazán vágytam, az egy idő után megjelent. So maybe we are the people that are seeding different futures for the entire world. Szóval lehetséges, hogy mi vagyunk azok, akik elültetjük ugye a magvait egy teljesen más új jövőnek az egész világban. I can give you an example, like maybe 15 years ago, I was so upset that I have to go to job. Even if I like my job, I have to go each day to job. And my life felt so not exactly like I wish it to be. Szóval például, hogy egy saját példát mondjak, 15 évvel ezelőtt én annyira szomorú voltam, hogy minden nap munkába kellett mennem, még akkor is, hogyha amúgy szerettem a munkámat, de valahogy maga a tény, hogy minden nap be kellett menni, nem az volt, amire valójában vágytam. I didn't know about the access tools, but I remember I was sitting with hours after hours and asking, like, what else is possible in this world? How can we have more time for us? How can we enjoy more what we are doing without so many structures?
És hogy igazából akkor még nem ismertem az Access Consciousness eszközeit, mégis ott ültem, és órákon át azon tűnődtem, hogy mi más lehetséges még, hogy hogyan teremthetnénk valami mást ennyi struktúra nélkül a világban. How can I work from home some things? Not the need to go all the time to the company when I didn't need it. Szóval például hogyan tudnék akár otthonról dolgozni, hogy ne kelljen mindig bemennem ugye a munkahelyemre. Guess what? All of these things are now what we live. Most of the people, or many people, or more and more people are living. És hát találjátok ki, ez az, amit nagyon sokan, vagy a legtöbben, vagy egyre többen élnek a világban például azóta. And I have many examples with relationships, with jobs, with bodies that came from these questions that I was asking, and we, each of us, probably were asking, and now they are here. És hát talán nagyon sok példám van a kapcsolatok terén, a munka terén, a testekkel, hogy amiket én kérdeztem kérdéseket, vagy feltettem kérdéseket, azok megjelentek a világban, és hát valószínűleg nem csak én tettem fel ezeket a kérdéseket, de a lényeg, hogy ugye kértük ezeket, és ezek mostanra megjelentek mindannyiunk számára. Yes, even the tools of access consciousness are here because all of us were asking for them. És maguk az Access Consciousness eszközök is azért vannak itt, mert mindannyian kértük őket. I remember I recognized my first time when I did a 3-day body class. I recognized this was the energy I was looking for, I was aware of when I became a medical doctor. Például, amikor az első 3 napos testemfolyamomat facilitáltam, akkor ismertem fel, hogy ez az az energia, amit én kértem, már akkor is, amikor ugye orvosdoktor lettem. And this is all of us. We are all doing this all the time. We are dreaming for better lives that are seeding better futures. És ezt csináljuk mindannyian tulajdonképpen folyamatosan, hogy álmodozunk egy másfajta, egy jobb életről, és ezzel ugye elültetjük egy másfajta jövőnek a magjait. And when we start to acknowledge this and recognize that this is what creates our future and our choices towards it, things get easier. És amikor ezt tényleg elismerjük és felismerjük, hogy tulajdonképpen a mi kéréseink és a mi választásaink vezetnek el ide, akkor az varázslatos. I will invite all of you to look back in your life at the moment when things were not working in your life or maybe with your body, and you are asking the universe, asking God, whoever you are asking, but you are asking for something different and better. És most arra kérlek titeket, hogy mindannyian emlékezzetek vissza az életeteknek olyan szakaszára, vagy pillanataira, amikor a dolgok nem működtek igazán, vagy nem olyanok voltak, mint amilyennek szerettétek volna, és akkor elkezdtetek kérni, akár az univerzumtól, akár Istentől, akár mindegy, hogy kitől, de egész egyszerűen kértetek valami mást, hogy valami másra vágytok, és mást szeretnétek. So what else? Thank you. And what else doesn't allow each of us to enjoy totally the embodiment? Who else want to share some things? És nagyon szépen köszönöm, és újra mindannyiótokat kérdezlek, hogy mi más még az, ami nem engedi azt, hogy teljes mértékben élvezzétek a megtestesülést, a testeteket. Kérdez, vagy mondhatom? Szóval, hogy szerintem egy nagyon nagy kérdés, hogy mennyire vagyunk hajlandóak furák lenni. So what I perceive, a big question is that how different or how weird are we willing to be? Mert ugye lehet, hogy csak Magyarországon, de hogy ebbe a valóságba, itthon, a mi kis hazánkban nem az a jellemző, hogy valaki boldog, hogy valaki mosolyog, hogy valaki nevet, hanem tényleg ez a szomorúság, nyomottság, és csak ebben, hogy mosolyogsz, már teljesen más vagy. So I don't know if it's just Hungary, but what I perceive that it's not so common that somebody is happy or smiling or just feels good themselves, and with just this fact. So if you are happy or you are enjoying or your embodiment, you are already weird. És hogy például... Ja, bocs.
Sorry? Yes. Hogy én most jelenleg, mint pénzügyes is dolgozom, és így tökre imádom azt becsöpögtetni egy több mint 100 fős cégnél, hogy hú, a testecském, jaj, de imádja ezt, vagy jaj, testecském, mit szeretnél most enni? És csak egy hülye kérdés a hűtő előtt állva, a bekészített kajával, de hogy néznek az emberek, és furák, és néznek, mert élvezettel eszem. So, for example, I like to play with some questions in my company, so at my workplace, and they are looking at me like I'm very weird, and they already find it interesting that I enjoy, for example, eating. But I play with questions like, "Oh, buddy, what would you like to eat?" and something like this in front of the fridge, and this is so strange for them, but I like to play with it. So are you allowing yourself to be as different as you are? Szóval megengeded-e magadnak, hogy annyira különböző legyél, amennyire valójában vagy? Like percentage-wise, how much do you allow yourself to be how different you are? Valójában vagy. 5. Oh, 5! Yes, and how much of the rest that you don't allow yourself to be, it's because also other people don't allow yourself to be. You mean others also don't allow themselves? No, and also that, but others don't allow you to be more than 5%. Szóval, és mekkora része ennek, hogy ugye a többi részben gyakorlatilag 95%-ban nem vagy annyira különböző, amennyire valójában vagy az, hogy más emberek nem engedik ezt meg neked? Yeah. So, we have choices. You have to look at it. Do I live my life from other people's what they allow me to have, or do I live my life as me, no matter what and who likes me or not? Szóval rá kell néznetek arra, hogy igazából annak, ahogyan élitek az életeteket, és amit választotok, mert ez is egy választás, mekkora része az, hogy mi az, amit megengednek mások, vagy mi az, amit ti valójában szeretnétek? My question is, when you are by yourself, how much percentage-wise do you allow yourself to be as weird and different as you are? Szóval a kérdésem az, hogy amikor egyedül vagy, akkor hány százalékban engeded meg magadnak, hogy annyira fura és különböző legyél, amennyire valójában vagy? 45-50 ilyen. 45-50? So you have some clues about what doesn't allow you, and you make it real and make it true for you to enjoy, totally enjoy, fully enjoy your embodiment. Szóval akkor most már van rögtön egy elképzelésed, vagy lehet arról, hogy mi az, ami nem engedi, hogy teljesen önmagad legyél, és mi az, amit bevettél, és valósá tettél arról, hogy nem lehetsz teljesen önmagad, és nem élvezheted teljes mértékben a testedet. I like what Gary says lately more and more, that what if each of us, it's the last from our own species. You are your own species and you are the last of it. Szóval nagyon szeretem azt, amit mostanában mond Geri, és egyre többet mondja, hogy mi van akkor, hogyha te vagy az utolsó a saját fajtádból. And what if this is something valuable? És hogy ez valami nagyon értékes dolog. Szóval, That each of us have to cherish instead of hiding from us and from others. és ez egy olyan, amit mindannyiunknak igazából ünnepelnie kellene, ahelyett, hogy ezt elrejtjük magunk elől is, és mások elől is. There are parts of my life that I cannot share with too many people, almost none. És hát sok olyan része van az életemnek, amit nem tudok megosztani szinte senkivel, vagy legalábbis nem sok mindenkivel. But I totally enjoy it myself without the need to tell to other people. De én teljes mértékben élvezem annak a szüksége nélkül, hogy ezt megosztam másokkal. So maybe each of you start to look at how different are you, and are you allowing yourself to be
the difference that you be and enjoy it totally. Szóval érdemes lenne mindannyiótoknak ránézni arra, hogy mennyire különbözőek vagytok valójában, és hogy mennyire engeditek meg magatoknak, hogy ezt teljes mértékben élvezzétek. And what if you are the last one of your species and this will not exist anymore? És mi van akkor, hogyha tényleg ti vagytok az utolsók a saját fajtátokból, és hogy utánatok többé ez nem fog létezni? Would you look at you different if you take this point of view, for example? Másképpen élnétek, hogyha mondjuk ezt a nézőpontot elfogadnátok? Instead of trying to fit in and cut parts of you to be acceptable for other people. Ahelyett, hogy megpróbálnátok beilleszkedni és levagdosni a részeiteket, hogy megfeleljetek más embereknek. And how much this will also solve the money problem. És ez mennyire oldaná meg a pénz problémát is. Make sense? Van ennek értelme? Egyébként nagyon vicces, vagy hát, hogy ilyen nagyon érdekes tapasztalás volt, hogy ugye azt hiszem a facelift kézikönyvünkben is van egy ilyen gyakorlat, hogy érintsd meg az arcodat, vagy hogy köszönj például a testednek, és hogy időről időre, mikor visszatérek ezekhez a feladatokhoz, vagy újra előveszem ezt a kis játékot, teljesen más lesz mindig az a nap, amikor megcsinálom, mint amikor elfelejtem mondjuk megcsinálni. So, for example, it's very interesting that we have this process or this thing in the facelift manual, for example, to touch your face and feel your face in your hands and your hands on your face. And the days when I use these tools or exercises are very different from the days when I don't use it. So És csak ez a pár perces gyakorlat mennyire hozzásegít ahhoz, hogy sokkal inkább jelen legyek aznap a testemmel, és tényleg kérdésbe menjek, hogy mit szeretne enni, hova szeretne menni. Lehet, hogy csak egy útvonalat változtatok azon, hogy hogy jutok el A-ból B-be, és tök más élmény lesz az egész. So it's a very different energy that it gives these few minutes of exercise, and I am so much more present with my body, even what it wants to eat, where it wants to go, or for example, how it wants to go to work, and maybe I just change the route, and it's such a different energy. So what doesn't allow you to choose it each day? Szóval akkor miért nem engedi azt, hogy minden nap ezt választ? And ask yourself, really, get to the awareness of it. What doesn't allow it is too much. I will be so different than other people, too happy, too much. And look at it. Do you want to keep that idea or do you want to be you no matter what? Szóval tényleg most tedd fel magadnak ezt a kérdést, hogy mi az, ami nem engedi ezt meg, hogy minden nap ezt választ, hogy akkor túl sok lennél, túl boldog lennél, az rossz lenne másoknak, hogyha te minden nap ezt választanád, és mi kellene ahhoz, hogy ez az energia legyen minden nap? Kényelmetlen lenne mások számára. It would be too uncomfortable for others. Yes, so when you ask yourself, why would I make other people comfort and limitation more important than my freedom and my joy? Hát akkor érdemes feltenned a kérdést, hogy miért fontosabb másoknak a kényelme, mint a szabadságod és a te saját örömed. And maybe you stay with this question for 1 week, 2 weeks, 1 month. És lehet, hogy érdemes ezzel a kérdéssel jelen lenned, és minden nap feltenned akár 1 hétig, 2 hétig, vagy akár 1 hónapig is. And one day, maybe you are willing to say, okay, I will not do this anymore. És lehet, hogy egy nap azt fogod mondani, hogy oké, nem szeretném ezt tovább csinálni. So be kind and in allowance for anything you choose, anything you choose. Szóval legyél kedves, és legyél megengedésben önmagaddal mindennel kapcsolatban, és bármivel kapcsolatban, amit választasz.
There are things that I am not willing to choose yet, and I have to be an allowance for me to be happy with me. Szóval vannak dolgok, amiket még én sem engedek meg magamnak, hogy válasszam, de ettől függetlenül azt is meg kell engednem magamnak, hogy boldog legyek, attól függetlenül is, hogy vannak dolgok, amiket még nem választottam. But I look each day at these things and I get better and comfortable with the idea of this change. De minden nap ránézek ezekre a dolgokra, és azt választom, hogy ez egyre kényelmesebb legyen jelen lenni ezekkel a dolgokkal, hogy majd ezeket megváltoztatom. So how much kindness can we choose for us, with our body? Szóval mennyi kedvességet választhatunk magunkért, magunkkal és a testünkkel? But to have this, you have to make priority the joy of embodiment and living. De ehhez prioritássá kell tennünk az örömet a testünkkel és a megtestesülésünkkel, az élésünkkel. And yes, it may be very different, and you see the body just, yes. És igen, ez valószínűleg nagyon másmilyen lesz, nagyon különböző, de érzékelhetitek, hogy a test csak azt mondja, hogy igen. And this is just the beginning of discovering each of us how different, truly different we are. És ez még mindig csak a kezdete annak, hogy felfedezzük, hogy valójában mennyire különbözőek vagyunk mi mindannyian. And it starts with our allowance and our choice to start enjoying this difference. És ez ugye a megengedésünkkel kezdődik, és azzal, hogy elkezdjük élvezni ezt a különbözőséget. So thank you, Orsi, for your question and sharing. Szóval köszi szépen, Orsi, a kérdésedet, és ezt, hogy megosztottad velünk. Anybody else want to share what doesn't allow you to enjoy your body and your embodiment? Van még valaki, aki szeretné megosztani velünk azt, hogy mi az, ami nem engedi azt, hogy igazán élvezze a megtestesülését és a testét? Én szeretnék majd kérdezni, de mindenképpen előbb a kedves nézőinknek átadnám a teret, hogyha van kérdés. I would like to ask a question, but first I would like our guests to have the opportunity to ask a question, if they would like to. Szóval van-e bárki más, aki szeretné megosztani, hogy mi az, ami nem engedi ezt, vagy van bármi kérdésetek? Móni, nyugodtan adj magadnak hangot. Nekem egy mai érdekes élményem volt. Egy jó pár hónappal ezelőtt ilyen gerinc fájdalmas, szenvedéses problémáim vannak, és folyamatosan keresem az okát. És ma egy cserén voltam, a barátnőmmel cseréltünk testkezelést, és amikor a 3 napos testfüzetből kerestem, hogy melyik testkezelést kéri, akkor egy információval indított. So I had a very interesting experience today because I am suffering from some spinal pain for months now, and I exchanged body processes with my friend, and my body chose an interesting process. És ez egy kicsit kapcsol ahhoz is, amit Judit mondott a kutyáiról, hogy azt írja ez az információ 11-es oldalon, hogy az állatok sokkal jobban működnek a gyógyítási folyamatokban, mivel az állatok hajlandóak feladni a szenvedésüket és a fix nézőpontjaikat. And the information besides this body process says that the animals are way better in healing because they are willing to give up their points of views. És az a kérdés, hogy mi kéne, hogy te is megted, ez nekem akkor átütött, hogy fú, nagyon. And the question that what would it take for you also to choose this, it was amazing for me. Hogy ennyire képesek vagyunk beleragadni
ezekbe a sztorikba. Ezt annyit dolgozom magamon, annyit facilitálom, hogy nem is értem. So, and I was wondering that is this real that we are capable to stuck ourselves in these stories this much? Because I work a lot on myself and I facilitate myself, and still, I was just it doesn't make sense. Yes, and my question is like, is it real that we can truly give it up so easily, just like this? És a kérdésem az lenne hozzád, hogy ez tényleg valós, hogy ezt csak így abba hagyhatjuk, vagy feladhatjuk ezt a szenvedést? Nem gondolnám, hát nem is tudom. Jó kérdés. Húha! I don't think so, or I don't really know. It's a good question. Ez a fájdalom engem rengeteget facilitált az elmúlt hónapokban. Annyi információt, szülők, gyerekkor, kapcsolódásokat pakoltam rá erre a történetre plusz a föld, hogy nem is tudom, hogy egy gondolattal el tudna-e indulni más irányba. So this pain facilitated me so much in the past few months is regarding my parents, my childhood, my relationships. So I don't really know if it just can change or go away just like this. És mindig, amikor ránézek reggel, és dobálom a hármasokat, és a földnek a hozzájárulást, egy csomó protokollal indítom a reggeleket, mindig megkönnyebbülök, és valahol még nem tudtam teljesen elengedni. Igazából. And I start every day with the threes and some processes, so I sense that, or I perceive that I couldn't let it go yet. Yes, and how much sometimes we have the point of view that suffering helps us to get better. Szóval mennyiszer van az a nézőpontunk, hogy a szenvedés segít nekünk, hogy jobbá váljunk. And when we look at the reason and justification, how much we got from the suffering. És aztán ugye okokat és igazolásokat találunk, hogy mennyit nyertünk, vagy kaptunk a szenvedéstől. But in a way, it's like saying to a flower, if I beat you, you'll look and will be more beautiful and, better. De ez olyan, mint hogyha mondjuk vennénk egy szép virágot, és minden nap ütögetnénk őt, és azt mondanánk neki, hogy ettől majd szebb lesz, meg jobb lesz. So, our point of view creates our reality. Szóval a nézőpontunk teremti a valóságunkat. And sometimes we have points of view like this, that we need suffering, suffering is good, and many times we are not even aware that we have them. És nagyon sokszor van ugye ilyen nézőpontunk, hogy a szenvedés az tulajdonképpen előnyünkre válik, vagy hogy valami hasznunk származik belőle, és nagyon sokszor nem is vagyunk éberek arra, hogy van egy ilyen nézőpontunk. Yes? Pont most jöttem rá erre. I just realized this. Sorry, bocsánat. Or sometimes we say it's not, if it's so easy, it's not fun, or it's not serious, or it's not good because it's so easy. És nagyon sokszor, amikor valami csak nagyon könnyű, akkor ugye hajlamosak vagyunk azt gondolni, hogy ez nem is ér semmit, mert hogy túl könnyű. Hard work will do it better. Majd a kemény munka az jobb eredményhez vezet. No, it doesn't have to be that point of view, your point of view. De nem kell, hogy ez a nézőpont a te nézőpontod is legyen. So this is another thing, that we don't allow ourselves to have an advantage, to have it easier than other people. És nagyon sokszor erről is van szó, hogy ugye nem engedjük meg magunknak, hogy úgymond egy előnyünk legyen, hogy nekünk könnyebb legyen, mint másoknak. So each of us, we are using different things to show other people that we are still working on some things, so are not perfectly well in all areas. Szóval nagyon sokszor használunk különböző dolgokat, hogy megmutassuk másoknak, hogy mi is dolgozunk, és hogy nekünk sem minden olyan szuper minden területen. There is this thing
especially in humanoids, they don't like to have an advantage. És ez különösen a humanoidokra igaz, hogy nem szeretik, hogyha előnyük van valamiben. They don't want to have it better, greater, easier than other people too much. Nem szeretik, hogyha sokkal jobb, könnyebb és nagyszerűbb minden, mint másoknak. So my question everywhere, you bought that point of view, and what is that point of view creating for you or for other people? Is it creating possibilities? Szóval azt szeretném kérdezni tőled, hogy mindenhol, ahol bevetted ezt, és hogy ez többet teremt neked, és másoknak, és a világnak ez a nézőpont? So are you not willing to be envied by people, judged by people that you have it too easy? Szóval nem vagy hajlandó arra, hogy mások megítéljenek, vagy irigyeljenek téged, mert neked túl könnyű? So when you prove to them that you also have some problems. Szóval, hogy bizonygatod ezzel azt, hogy neked is van problémád? Hát elég sokszor visszahúzatom magam ezzel, igen. Yes, yes, a lot of times. So this is another thing that you start to look at and uncover it piece by piece and ask yourself, why would I do such a thing? És ez is egy olyan dolog, amire érdemes ránézned akkor újra és újra, hogy miért csinálok én ilyet magammal? How is this working? Do I want to keep it? És hogy ez működik-e nekem, és szeretném-e megtartani, vagy fenntartani ezt? What is this creating? Mit teremt ez? Yes? De jó kérdések. Amazing questions. Yes. And also the mantra. That's why sometimes we don't say the mantra because things will come too easy to our life. És például sokszor ezért nem használjuk a mantrát, mert akkor túl könnyen jönnének a dolgok felénk, vagy hozzánk. I had a participant in a bars class and she told me like when she learned the mantra, she's not happy with the fact that when she drives, she cannot stop at the lights, to do her lips, with lipstick because everything is green all the time. Szóval például volt a bártanfolyamon egy résztvevő, aki arról panaszkodott, hogy nem tetszik neki a mantra, mert mióta elkezdte használni, azóta, amikor megy az autóval, akkor nem tudja kirúzsozni magát a piros lámpánál, mert folyamatosan mindenhol csak zöldet kap, és csak úgy siklik. Yes, so how many times are you doing Nekem this in your life? érdekes, Yes. Szerintem mond Móni. ja igen, ja, köszönöm szépen. Nekem a mantrával is, hát egy 5 éve vagyok az Access közelében, és amikor a mantrát először meghallottam, hát kiverte a biztosítékot a könnyedség szóval. Szóval úgy kezdtem a mantrát elemezni, hogy minden szót külön potpokoltam, mert egyszerűen nem tudtam mondani. So yeah, you sensed it right because first when I started to use access tools and the mantra 5 years ago, it just freaked me out and I had to potpoke every word in it because I just couldn't use it and especially the ease was that freaked me out. Én nagyon, nagyon belenevelődtem, egy köműves lány vagyok egyébként, hogy a munka az, amikor rakjuk a téglát, a követ, a betont, a mindent, és hát ez elég sokáig megmaradt bennem. Nagyon sok feladat van mögött, hogy így most már laza és könnyed legyen az élet. So I grew up with the point of view that work is physical work when we put the bricks and stuff. So it was hard work to have a sense that life can be ease or easy. And sometimes it's religion that says that to us. Sometimes it's family's point of view, culture, or lack Szóval of culture. sokszor ez a vallás, vagy a család, vagy ugye a kultúra, vagy pont a kultúra hiánya, ami ezt mondja. Maybe you start to add to your life in the morning, beside mantra, you also do some 1 to 100, all the stories that you bought and you tell yourself about things and start to destroy and create those also. Szóval lehetséges, hogy érdemes hozzáadnod a reggeleidhez azt is, hogy dobálsz ugye 1-től 100-ig az összes sztorira, amit bevettél, vagy amiket mondasz magadnak.
Jó, köszönöm szépen. Oh, thank you. Thank you. Nagyon köszönöm, nagyon értékes volt a kérdésre válasz, minden köszönöm. Thank you so much. All the questions and your answer was so valuable for me. Thank you. Thank you. I was thinking today that how lucky are we with these body processes? It is so easy. You don't have to remember them. You don't have to work hard. You just say the name, put the hand, and then let it run. It's like the epitome of ease. Igen, és pont ezen gondolkoztam ma, hogy mennyire szerencsések vagyunk, hogy itt vannak nekünk ezek a testkezelések, hogy nem kell keményen dolgozni, nem kell gondolkodni, nem kell emlékezni rájuk, hanem csak kimondjuk a nevét, oda tesszük a kezünket, és ez tényleg szinte a legjobb példája a könnyedségnek. This is really a dream came true. Ez tényleg egy valóra vált álom. Anybody else? Valaki más? Amíg gondolkodtok, csak egy fél mondat, hogy míg most beszélgetett Móni meg Carletta, nekem véletlenül elmúlt a derékfájásom. So while the others are thinking, just a quick sharing that while you were talking with Monica, strangely my back pain gone. So easily. Come on, take it back. Work hard. Ennyire könnyen? Na nem már, hát vedd vissza, dolgozz keményen. Yes, and who was that pain belonged to? Hát és igen, kihez tartozott ez a fájdalom? Tehát ha még gondolkodtok, akkor mondom én egy kicsit, ugye a nehézség, a nehéz munkával kapcsolatban jött fel az a kérdés, hogy van-e valami technika, valami könnyed technika arra, hogy ugye most nagyon sok nyelven fogunk beszélni. Német, angol, román, magyar nyelven lesz a tanfolyam is megtartva, hogy a nyelvtanulással kapcsolatban van-e valami? So what came up for me that as we will speak multiple languages during the class, for example, like we will have Hungarian, Deutsch, German, mi lesz, ugye német, hogy mondtál, Romanian, and so on. So do you have any specific tools or exercises to have ease with learning languages? Yes, I have. Igen, van. The class is the tool A tanfolyam az eszköz. because we are into the energy of transliteration. Mert ugye belemegyünk ennek a transliterációnak az energiájába. So we are not speaking about the apple, we are eating the apple. Szóval mondhatjuk úgy is, hogy nem beszélünk az almáról, hanem megesszük az almát. That's why so many people during classes tell me that I thought I cannot speak this language and now I feel that it's easier. És például a tanfolyamokon tényleg sokan szokták ezt mondani, hogy hát azt gondoltam, hogy én nem tudok ezen a nyelven beszélni, vagy hogy ez nehéz a számomra, és most mégis könnyűnek tűnik. Our first language is energy. Az elsődleges nyelvünk az energia. And what we do in a 3-day body class, we follow the energy. És amit mi csinálunk egy 3 napos testtanfolyamon, az az, hogy követjük az energiát. That's why when I listen to you, I don't get everything that you are saying, but I get a part of what you are saying energetically. És ezért van az is, hogy természetesen nem értem feltétlenül minden részét annak, amit például ti mondtok, de mégis energetikailag van egy elképzelésem arról, hogy mi az, amit mondtok. And how amazing it is to have more languages in the room and us and bodies to learn from each other. És mennyire fantasztikus ez, hogy ugye több nyelv is lesz ott egy térben, egy szobában, a teremben, és hogy tanulhatunk egymástól, és a testeink is tanulhatnak egymástól. And this is a good way to learn the good things, not the shitty things like biokinetic mimicking the problems of other bodies or people. És ez például egy fantasztikus módja annak, hogy úgymond a jó dolgokat tanuljuk meg, és ne a hülyeségeket, amikor ugye mimikrizzük más embereknek a problémáit például.
What I have discovered is most people understand languages, but they take the point of view that they don't know that language. És nekem az a tapasztalatom, hogy a legtöbb ember amúgy érti a nyelveket, csak bevették azt a nézőpontot, hogy ők nem beszélik mondjuk azt az adott nyelvet. So another tool would be if you start to acknowledge you, when you start to get a bit of one language, then it will become bigger and greater. Szóval például az első lépés és eszköz lehet az is, hogy amikor bizonyos részeit megérted egy másik nyelvnek, akkor azt elismered, és akkor ugye amit elismersz, az tud növekedni, és egyre nagyszerűbb és nagyszerűbb lenni. And another thing is each of us have our own way of learning things. És a másik dolog pedig az, hogy mindannyiunknak egyedi módja van arra, hogy megtanuljon dolgokat. Remember, you are your own species. Emlékezzetek arra, hogy ti a saját fajtátok vagytok mindannyian. So most of the time when we are not successful in learning something is because we are not using our way of learning that thing. Szóval a legtöbbször, amikor nehézségünk van valaminek a megtanulásával, akkor az azért van, mert mi nem a saját módszerünket használjuk arra, hogy megtanuljuk azt az adott dolgot. When I was little, I didn't know how to read, but I stayed 4 hours per day looking in the books. Szóval én például kicsiként nehezen tanultam meg olvasni, de kb. Napi 4 órát töltöttem azzal, hogy ott ültem és néztem a könyveket. And not only any book, I was keeping in my hand and reading, quote unquote, but not reading, looking at Shakespeare's books. És úgy csináltam, ugye, mintha olvasnék, de valójában nem olvastam, hanem csak a kezemben tartottam, és néztem például Shakespeare könyveket. And recently, I've seen a video with some little kids from Asia that they are doing this in school with books. They are taking energy and then like this and taking the energy from the book. And this was their way of learning. Wow, és mostanában láttam egy videót arról, hogy ázsiai gyerekek így fogták a könyvet, és akkor így csináltak, hogy az energiát kivették tulajdonképpen a könyvből, és ez volt az ő módjuk arra, hogy megtanulják a dolgokat. You couldn't see, but they are doing like this from the book, they are doing like this and into their head. So you can see this because of the background. Szóval lehet, hogy nem láttátok az előbb, mert ugye itt van ez a háttér, de hogy így volt a könyv, és akkor ugye így végig simították, és utána pedig... Yes, and this is how I realize. Carleta? Yes, it disappears from time to time. So this is how I realized that, this is what I was doing when I was little. I was taking the energy from the book. Wow, és akkor jöttem rá, hogy hát én ezt csináltam gyerekként, hogy kivettem az energiát a könyvekből. So please acknowledge you are different and you have your own way of learning things. Szóval légy szíves, ismerjétek el azt, hogy mások vagytok, és megvan a saját egyedi módotok a tanulásra. And find that way, don't make yourself wrong. És találjátok meg ezt a módot, és ne tegyétek rosszá magatokat. I can give you another story. When I took my driving license, Tudok nektek még egy sztorit mesélni, szóval amikor vezetni tanultam. I hope nobody will listen to this, but I had to pay for it. És remélem, hogy ezt, vagy bárcsak senki ne hallaná ezt, de nekem fizetni kellett érte. I couldn't take the exam because I was so aware of everybody's thoughts, judgments, points of view in the car. Szóval nem tudtam letenni a vizsgát, mert annyira éber voltam mindenkinek a nézőpontjára, a gondolataira, a mindenféléjére az autóban. So at the beginning I had to drive without nobody in the car to get better at driving. Szóval az elején úgy kellett vezetnem, hogy ne üljön senki az autóban, hogy egy kicsit jobb legyek a vezetésben. And I didn't have any tools to know how to deal with the awareness of other people, so I was blocked. I couldn't function driving. Szóval, és akkor még nem voltak eszközeim, hogy tudjam, hogy ugye ez éberség, és hogy mit kezdhetnék ezzel, és egyszerűen leblokkoltam, és képtelen voltam vezetni. So, as a good humanoid, I found different ways, and then I am a really good driver, I think.
És utána jó humanoidként találtam ugye más lehetőséget vagy megoldásokat, és most szerintem már jól vezetek. Yes. Anybody else has any other questions? Van bárkinek még bármi más kérdése? Thank you very much for this. Köszönöm szépen ezt neked. Yes. It's so much fun when we open up to the awareness of what's possible, everything becomes so much fun. És ez annyira bulis, és amikor hajlandóak vagyunk tényleg arra, hogy meglássuk az éberségünkön keresztül a lehetőségeket, akkor az nagyon bulis. So I would recommend each of you to start asking these questions. What doesn't allow me to enjoy and look at it? Szóval minden jótokat arra bíztatlak, hogy kezdjétek el használni ezt a kérdést, hogy mi az, ami nem engedi, hogy élvezzétek ugye a testeteket, és nézzetek rá arra, ami feljön. And then use the tools to change it. És aztán használjátok az eszközöket, hogy megváltoztassátok ezt. I know many of us don't like when we hear Gary saying, what if the purpose of life is to have fun? És tudom, hogy nagyon sokan nem szeretik, amikor Geri azt mondja, hogy mi van akkor, hogyha az élet értelme az, hogy túl bulis legyen. It feels so silly. It felt for me first time so silly. Ez annyira bolondosnak hangzik, számomra is az volt egyébként, mikor először hallottam. But that means to enjoy us, to enjoy creating us, our lives, our bodies. De ez azt jelenti, hogy élvezzük azt, ahogy teremtjük az életünket és a testünket és önmagunkat. And what if that is truly, truly, truly possible for you too? És mi van akkor, hogyha ez lehetséges? Tényleg, tényleg, tényleg számotokra is. Why wouldn't be for everybody? Why would be only for some people? Miért is ne lenne az ez mindenki számára? Miért csak bizonyos emberek számára? This is a question I had to ask myself. Why would be available for others and not for me? Ezt a kérdést nekem is fel kellett tegyem magamnak, hogy miért lenne ez csak másoknak elérhető, és nekem miért ne? So I invite you to ask you, is that true? Why wouldn't be for me too? What's wrong with me? Szóval tényleg szeretnélek titeket meghívni, hogy tegyétek fel ezt a kérdést, hogy mi baj lenne velem, miért ne lenne ez lehetséges számomra is? And there's nothing wrong with any of us. És nincs semmi baj egyikünkkel sem. It's only points of view we picked along our life. Ezek mind csak nézőpontok, amiket felcsíptünk magunkra, felszettünk magunkra az életünk során. Stories that we bought. Sztorik, amiket bevettünk. Stories that we tell ourselves all the time. Sztorik, amiket mondogatunk magunknak mindig. And guess what? We don't need these stories anymore. És hát képzeljétek el, nincs szükségünk többé ezekre a sztorikra. Or at least tell yourself better stories if you need stories. Vagy legalább akkor meséljetek magatoknak jobb sztorikat, hogyha más sztorikra van Change the szükségetek. stories. Change the stories. Változtassátok meg a sztorikat. The story anyway. Akkor a sztori így is, úgy is. And I'm not kidding. Some people use this like a, healing modality of the past. They tell themselves a different story and they see things different. És tényleg most abban nem vicceltem, hogy vannak emberek, akik tényleg ezt használják, mint egy ilyen gyógyulási modalitás, vagy mechanizmus, hogy másféle sztorikat kezdenek el maguknak mondani, és ezáltal megváltoznak ugye a dolgok is az életükben. And if you go to a movie, cinema, you will see that most of the people choose to go to the movies that are full with blood, with heaviness. És például, hogyha megnézitek, és elmentek moziba, hogy a legtöbb ember azokat a fajta filmeket választja, ahol mondjuk nehézség van, vagy vér, vagy valami fajta szenvedés. There are not too many people going for happy movies. That's why they don't make too many happy movies. Nem sok ember megy el boldog filmekre, ezért is nem készítenek túl sok boldog filmet. That shows you what are the choices of the world today. És ez azt is megmutatja, hogy mit választ a világ, vagy az emberek többsége manapság. But it doesn't have to be your choice. Look at your dogs and cats and choose different. De ez nem kell, hogy a ti valóságotok legyen, szóval nézzetek csak rá a kutyáitokra, a macskáitokra, és választotok valami mást. I think Agnes has one question.
Én azt hiszem, hogy Ágnesnek van egy kérdése. No? Okay. Nincs? I saw you coming up with the camera and I thought you really have a question. Csak láttam ugye, hogy visszajöttél kamerával, és azt gondoltam, hogy van egy kérdésed. Anybody else has any other last questions? Bárki másnak van-e bármilyen utolsó kérdése? I don't have a question, but I would like to share something. My demand and my ask from the universe is to attend one 3-day body class every month. So for those of you who have not attended the 3-day body class yet, it's that amazing that I wish this for myself. Szóval az én legutóbbi megkövetelésem és kérésem az univerzumtól az havi 3 napos testtanfolyam, és ezt főleg azoknak mondom, akik esetleg még nem vettek részt 3 napos testtanfolyamon, hogy egy 3 napos testtanfolyam az ennyire varázslatos, hogy én tényleg azt kívánom, hogy mi kellene ahhoz, hogy minden hónapban részt vehessek egy 3 napos testtanfolyamon. And guess what? I think you also outcreated yourself. Sometimes you have two, not only one. Yes, absolutely, és hát nézzétek meg, néha még túl is teremted magadat, hogy némely hónapban nem is 1, hanem 2-3 napos testtanfolyamon is részt veszel, és igen, ez igaz, ilyen lesz például a november is. Yes. And I've already attended 6 3-day body classes My God. until now, so I wish more. Szóval eddig 6 3 napos testtanfolyamon vettem részt, de még többet kérek. So when we value something, we make it reality. Szóval amikor megbecsülünk valamit, vagy értékelünk valamit, akkor azt valósággá. And we allow it to show up in our lives. És megengedjük, hogy felbukkanjon az életünkben. So if you like to taste how is it to be, each month or each 2 months or each year in a 3-day body class, make it valuable for you, ask for it and allow yourself to have it. Szóval, hogyha tényleg szeretnétek magatokat minden hónapban vagy minden évben elvinni egy 3 napos testtanfolyamra, akkor tegyétek értékessé, értékeljétek, és engedjétek ezt meg magatoknak, és akkor valósággá válik. And again, I am sorry that Maria is not here with us tonight, but you'll be able to see her also at another time. És még egyszer szeretnék elnézést kérni, hogy Mária nem volt itt velünk ma este, de ugye egy másik alkalommal majd vele is találkozhattok. It was really fun and expansive, yes, possibility that we created here. Thank you so much for your energy and questions. És nagyon bulis volt, és nagyon kiterjesztő veletek itt lenni ma este, és nagyon-nagyon szépen köszönöm a kérdéseiteket és az energiátokat. And you are warmly invited to join us in the 3-day body class in Budapest. És nagyon-nagyon nagy szeretettel meghívunk titeket, hogy csatlakozzatok hozzánk a 3 napos testtanfolyamunkra Budapesten. And bring your friends too, to have people to swap with. És hozzátok el a barátaitokat is, hogy legyen kivel cserélni. Your husband, your wives, your friends. Your A férjeiteket, feleségeiteket, a barátaitokat és a kutyátokat is. Monica asks in the chat, when will it be? And it will be from the 7th to the 9th of November, which means november 7-től 9-ig lesz Budapesten, a Marco One Art B&B-ben. So our venue is also a huge contribution. It's a beautiful space next to the Danube River and next to the Parliament, so it has a very special energy. Szóval egy nagyon-nagyon szép helyszínen leszünk a Marco egy Airbnb-ben, ami ugye egy nagyon szép lakás ott a Dunaparton, a parlament mellett, és tényleg hatalmas hozzájárulás a helyszín és a tanfolyamhoz. And also for the brave of you, I also invite you to come to ABC in Venice in November after our 3-day body class. Igen, és a bátrakat pedig még arra is meghívom, hogy a budapesti 3 napos testtanfolyam után gyertek a haladó testtanfolyamra Velencébe, Dr. Dane hírrel. Just know that you as a humanoid, when you really want something, you create it.
Csak hogy tudjátok humanoidként, hogyha nagyon szeretnétek valamit, akkor azt megteremtitek. So don't tell yourself lies that you don't have time, you don't have money. Acknowledge that you didn't choose it or you didn't ask for it. Szóval nem mondjatok magatoknak hazugságokat, hogy nincs időtök, meg nincs pénzetek, hanem ismerjétek el, hogy akkor vagy nem kértétek, vagy pedig csak nem választottátok. So that's my part for tonight. Thank you so much. It was a pleasure to be with you, and I hope your body feels more energized as my body feels more energized. Szóval ez volt az én részem ma estére, és nagyon-nagyon köszönöm, hogy itt voltatok, és remélem, hogy a ti testeitek is sokkal energizáltabbnak érzik magukat, mert az én testem sokkal energiával telibbnek érzi magát. Even if we are not together in the room, bodies receive from each other. Még akkor is, hogyha nem vagyunk együtt egy helységben most, a testeink befogadnak egymástól. So enjoy it and see each other maybe in Budapest. Szóval élvezzétek, és remélhetőleg látjuk egymást, és találkozunk Budapesten. Thank you, Reka, and also Judith and Orsi for creating this event together. Köszönöm szépen Rékának, Juditnak és Orsinak, hogy együtt megteremtettük ezt a mai beszélgetést. And bye for now. Thank you so much, Carleta, it was so amazing, thank you. Köszönjük szépen, Carleta, és sziasztok! Thank you, sziasztok. Thank you.